ki akarja újra végigkínlódni az anyaságot? Én boldogan lennék újra anya. Zoknit stoppolni, játékot rakodni. Hancúrozni, jó kajákat csinálni. A telefonok, a párnacsatán. Tánc bemutatók, baseball meccsek. Főzni. Énekelni. Aggódni. Játszani. Lányok, én azt hittem, hogy rólam akartok beszélni. Úristen, bocsáss. Szégyellem magam, de bevallom, már nem akarok anya lenni. A maga idejében csodás élmény volt a gyereknevelés, de én ma már a saját életemet szeretném élni. Szívem, én teljesen együtt érzek veled. Én ugyanígy gondolom. A mi korunkban egy nő már legyen nagymama, és ne anya. Hetente egyszer ellátogatnak hozzánk az unokák. Főzünk nekik ebédet, ők leeszik a szőnyeget. Bebújnak az ágy alá. Keresés közben megütjük magunkat. Megkérdezik, mik azok a foltok a kezük. Elmondják, mennyire szeretnek, és éppen mielőtt végleg kimerülnénk, hazamennek, és az anyjuk viseli a gondjukat. Gondolj a derűs oldalára, az anyák napjára. Micsoda ünnepségeket rendeztünk a farmon. Képzeljétek, úgy ébresztettek, hogy kefével subickolták a macskát a fülem mellett. Ágyba hozták a reggelit, dívos kiflit és friss tejet. Aztán arcot festettek az oknikra, és bábozni kezdtek. Mindig a majom királyt. Aztán gondolom, addig csiklandozta egymást a család, amíg testületileg nem hánytatott.